Mindig bízhatom a Mátéban, amikor így rábízhatom magamat teljesen. Ez ilyen mindennapos tapasztalat, hogy bármi történik velem, akkor ő mellettem van. Hat éven keresztül voltam ferences szerzetes, egy év noviciát, és akkor utána 5 év egyszerű fogadalmas időszak. És ez az év, ez egy nagyon komoly, elkötelezett szerzetesi életet hozó év volt. A nagybőjt előtt arra jutottam, hogy ebben a nagybőjtben megpróbálom azt, hogy csak folyékony dolgot fogok magamhoz venni a 40 nap alatt, a vasárnapokon nem fogok böjtölni, de különben így teszek. És ebben a komolyan vett szerzetességben, komolyan vett bűnbánatban körbe mentem az idősebb rendtársakhoz, és kérdeztem tőlük, hogy mit szólnának ahhoz, hogyha örökfogadalmat kérnék, ők támogatólag voltak ebben. És nagy héten eljött a tartományfőnök, és meglátogatott mindegyikünket. És őnek is mondtam, hogy én örökfogadalmat szeretnék tenni. Ő akkor azt mondta, hogy most ő ebben nem támogat, de majd jövőre, hogyha én továbbra is így gondolom, akkor lehet. Igazából nem mondta meg, hogy mi az oka, ami miatt ő így gondolta. Hiányzott belőle egy ilyen fél mondat talán, amit hogyha hozzátesz, akkor meg tudom érteni. Így viszont egy ilyen teljes összeomlás volt, hogy mindaz, amit az elmúlt évben gondoltam, hogy az ilyen déli bábszerű volt csak. Nem tudtam egyáltalán, hogy mi az, amit tennem kell, mi az, amire hívott az Úr, tehát hogy egy ilyen elbizonytalanodás volt bennem. És így volt az május végén, tehát ez márciusban volt ez a beszélgetés, és május végén akkor futottunk össze Annával a mozgó lépcső alján, és ott, ahogy megláttuk egymást, akkor hirtelenében én nekem úgy, hogy mit kell tenni, az olyan volt, mintha így a kirakóból a hiányzó darabocska, amit megtaláltam, és oda tudom helyezni. Nagyon megdöbbentő pillanat volt, hogy egymásba szeretünk. Tehát, hogy számomra teljes mértékben elképzelhetetlen volt. Hittanos voltam Pasaréten, nagyon szerettem ott lenni, nagyon hálás voltam a közösségért. Én ott találtam igazából így magamra kamaszként. Sok-sok mindenben benne voltam, kapcsolatban voltam ferences testvérekkel, és fel nem merült bennem egy pillanatig se soha egyik szerzetese kapcsolatban sem az, hogy másként tekintsek rá, mint egy szerzetesre. És Máté akkor növendék volt, még a gondolata sem erült fel annak, hogy bármi más történhetne, és aztán volt egy pillanat, amikor pedig összetalálkoztunk, beszélgetni kezdtünk, és éreztem, vagy akkor még ott nem is fogtam fel, hogy mi történik, csak amikor így hazamentem este, és így próbáltam lehújni a szememet, így azt éreztem, hogy itt valami nagyon borzasztó dolog történt, hogy én az, amiért imádkozom, évek óta, hogy én most találtam valakit, aki megmozgatta a szívemet, de hogy ez valami tilos dolog, tehát hogy ilyet nem lehet, és én azt gondoltam, hogy ez csak bennem történt, és már akkor így azon az első éjszakán, amikor ezzel szembesültem, ilyen mindenféle terveim voltak, hogy soha többet nem jelenek meg ott, meg hogy hogyan tudom ezt magamban intézni, a Jóistennel intézni, és hogy ne kerüljek abba a kísértésbe, hogy keressem az alkalmat, hogy a Mátéval találkozzam. Máté felvette velem újra a kapcsolatot. Ezután az első ilyen egymásba
tekintés után, vagy nem tudom, tényleg így a tekintetünk úgy összetalálkozott, hogy ez a beszélgetés annyira összefonódott, hogy amikor kiderült az, hogy ő számára sem vagyok közömbös, és hogy ez nem csak bennem dolgozik, hanem benne is, akkor én azt gondolom, hogy ez az első tilos tábla segített ahhoz, hogy ne veszítsük el a fejünket, vagy hogy tudjunk várni egymásra, vagy hogy tudjunk várni a döntésre. És Anna azt mondta, hogy ne találkozzunk addig, amíg én döntésre nem jutok. Tehát, hogy ő nem akar úgy részt venni az életemben, hogy én mellette hazamegyek és felveszem a habitust, és szerzetesnek mutatom magamat, tehát, hogy jussak el döntésre. És így volt rögtön egy ilyen józan gondolata Annának, hogy ne egymással próbáljuk megbeszélni, hanem hogy ez imádságban történjen meg ez a döntés. Én attól is rettegtem, hogy én azzal, hogy úgymond feltételekhez szabom a találkozást, azzal őt kikényszerítem, hogy döntsön úgy, hogy kilép. Tehát, hogy én ettől rettegtem, hogy miattam hagyja ott a szerzetességet, pedig hogy lehet, hogy ez az ő hivatása. És hogy arra emlékszem, hogy az volt az imádságom, hogy egy tenyérben vagyunk, vagy kettőben. Tehát, hogyha ő szerzetes, akkor ő a másik tenyerén van, akkor meg ne engedje, hogy összekeveredjünk. Így erre nagyon erősen emlékszem is, hogy azért azzal volt egy ilyen, mint egy ilyen státuszváltozás, hogy ő kilép, persze, de hogy ezzel azért ott így dolgozott bennem, hogy vajon elég idő volt ez, vagy hogy nem én vagyok-e, aki így ultimátumot ad. Csak abban tudtam bízni, hogy nagyon őszintén is a Jóisten jelenlétében szeretném élni az életemet. Csak mindig a következő lépést éreztem, de azt ilyen nagyon biztosan. De Máté keresésére nemet kell mondani, aztán amikor ő megkeresett és megbeszéltük, hogy mi van, akkor arra, hogy nem találkozhatok vele, az, hogy így próbáljam meg így tovább vinni az életemet érte való imádságban, meg így az elengedésben. Én nagyon az elengedésben voltam. Egyik rendtársamhoz mentem be, és vele beszélgettem, és ő mondta azt, hogy úgy lehet nézni, hogy egy lelki gyakorlatos évben voltál. Tehát nagyon komolyan vetted a szerzetességedet, nagyon komolyan vetted azt a nagybőjtöt, és hogy ennek a végén jutottál ebbe a helyzetbe. És hogy most viszont egy döntéshelyzetbe kerültél. És hogy ezért ő attól nem félt engem, hogy ez istentelen helyzet, hanem hogy hozzak benne döntést. És hogy az a döntés, amit én hozok, ahhoz viszont tartsam saját magamat. Dönthetek Anna mellett is. És hogy abban az esetben is, hogyha szerzetes papi hivatás mellett döntök, akkor az is a legjobb döntés. És hogy az a lényeg tényleg, hogy én nekem most el kell, hogy eldöntsem, hogy merre tovább. Az teljesen egyértelmű, hogy ez a gondolkodás, ez az örökfogadalomig lehetséges gondolkodás. Mert hogyha én kimondom az Úristennek az, hogy én egész életemben így akarok élni, akkor onnantól kezdve az, hogy ez a szabadság, akkor persze úgy gondolhatom, hogy visszaszedtem a szabadságomat, de az másfajta szabadság már. Megkérdezték, hogy itt hittancsoportot vállalnánk-e. Az a mondat Annának az, hogy vállalunk-e hittancsoportot. Én nekem viszont az, hogy az Úristen újból megszólít, és hogy azt mondja, hogy jó, tehát hogy 1995. december 1-én szóltam, és hogy most itt vagyunk 2010-ben, de hogy amit én mondtam, azt én mondtam. És hogy azt tenned kell. Ez a rászedtél, uram, és én hagytam, hogy rászedj. Ugye így van? Igen. Hogy ez így nagyon rímel egy csomó ilyen helyzetünkre. Mert igen, mondtunk arra, hogy hittant vállalunk, és utána akkor úgy volt, hogy Anna éppen nem jött a hittanórára. Bementem a plébánia irodára, és láttam egy papírt fejjel lefelé, vagy háttal, és feltűnt belőle egy szó, hogy diakónus.
és az irodista Marika néni mondta, hogy János atya majd beszélni szeretne velem. Ezt a kettőt én igen gyorsan összeraktam, és így a hittanúra végeztével, amikor bementem, akkor sejtettem, hogy mi lesz János atya kérdése. És megkérdezte, hogy nem gondoltam arra, hogy diakónus legyek. Ezután elmentünk misére, és akkor azon a vasárnap egymás mellett álltunk az evangéliumnál, és én a gimnáziumban megtanultam, hogy cum ergo prandicem dicit Simoni Petro Jézus, tehát, hogy miután ettek, vagy miután megreggeliztek, azután így szólt Jézus Simon Péterhez, Simon János fia, jobban szeretsz-e, mint ezek. És ez volt az evangélium azon a vasárnap. És én tudtam, hogy ez a Máté egyik kedvenc evangéliumi szakasza, és amikor így meghallottuk, vagy én is meghallottam, amikor nem olvastam el, hogy mi az aznapi evangélium, és tényleg ez egy ilyen kegyelmi pillanat volt, hogy egymás mellett ülünk, állunk, és ott vagyunk együtt a padban, és amikor ez így elkezdődött, utána egymásra néztünk, és nem kellett semmit mondani, hogy így ott még inkább belém nyilalt a bizonyosság, hogy igen, erre igent kell mondani. Van ez az összenézésünk azóta, hogy nagyon belém égett, hogy így mind a ketten tudtuk, hogy tudjuk, hogy mi a válasz. Akkor, amikor azt mondtuk, hogy elvállaljuk azt a hittant, onnantól kezdve az, hogy így is tudtok szolgálni, az teljesen egyértelmű lett számunkra. Az, hogy az evangéliumot olvashatom, az ez a világosságnak a meghirdetése, az, hogy a közösségben elsődlegesen én olvashatom fel Krisztus szavait, az, hogy vajon én meghallom azt, hogy miután megreggeliztek, Jézus így szólt Simon Péterhez. És hogy meghallom ezt az evangélium szakaszt, és úgy olvasom, mint egy relikvia, és azt mondom, hogy 2000 évvel ezelőtt valami történt, vagy pedig úgy olvasom, hogy most itt ebben a pillanatban hozzám fordul ebben a kérdéssel. És hogy én vajon erre tudom-e azt válaszolni, amit Péter válaszolt.